Itt van egy kis E61-es 25D, már a faceliftes verzió, igazából lényegtelen. Amit mutatni akarok az, hogy klímahűtő, ugye kívül, front részen fogja a menetszelet, aztán jön ugye a vízhűtő, így vannak szendvicsben, és nézzétek meg, hogy milyen brutális körülmények vannak ott benn. Nem adja vissza, de az alján még vastagon áll a rovar és egyéb retegszennyeződés. Érdemes kipucolni slaggal, folyóvízzel, levegővel, ilyesmi. Az biztos, hogy nagy nyomásúval ne, mert az tudja, hogy megsérti a lamellákat. Nem is tudom, hogy mutassam, hogy látszódjon kettő közt, hogy mi van.